Üdvözlök mindenki sok-sok szeretettel, én Ervin23 vagyok, és most egy ládát ki fogok nyitni League of Legends-ben. Ugye ez a Hexes Craft, ami eddig engem nagyon nem jutalmazott meg. Hát, ugye most nagyon semmi sincsen a chestembe, egyetlen skint sem vettem ki, még amit látjátok, rengeteg eszenciám van. Na de nézzük hát, ha most kapok egy super epic skint. Nagyon jót. Kérlek, ami jót adj. Szurkoljatok nekem, emberek. És kaptam egy... Oh, rekt. Rekt. Úristen, gyerekek. Igen, ezt a skint csak gemstone-ból lehetett megszerezni, de én kinyitottam egy ládából, úristen! Igen, ez volt az első Hextech láda nyitogatós videóm, hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok! Én Ervin23 voltam.